dugó útja. Nem, a fegyvernek a dugójánál mozgott belül a dugóba, hogy hívják, de most már jó. Lássuk. Megvetted végül, hogy meg a redotot? Nem, ez az enyém. Csak leszettem róla a védőt. Hát mondjuk ez itt olyan nagyon jól nem néz ki, de valahol bekeltem az aksit, még nem találok egy kisebbet, ami ide befér. Én most rendeltem megint egyet, majd kiderül. Az kell én? Dehogy. Visszatettem az eredeti rugót. Mintha jobban vinne. Aha. Csak ide nincs értelme feltenni, csak előre. De miért annak mi értelme van, hogyha nem a hátsót nézed? Ha reddotod van, akkor látod, hogy hol a közepe. Nem feltétlenül, mert a reddot magasabban van, mint a célzó lenne. Igen, de abból van, abban van. Hát majd. Szóval ennek a fele, felett látom 2 centire a pöttyöt. Jó, de akkor csak körülbelül. Hát a magasság nem számít, csak az, hogy itt legyen ennél. Hát ez az dolog. Nekem a redot, ahol a redot pont oda darul. Ha kell tár, van extrámba. Nekem van tárom, csak őszintén jó lenne, hogy nem kéne ennyit, hogy milyen töltek. Hanyas golyóval. Nem azt mondom, mit kell, hanem sokat kell cserélni. Igen, de hanyas golyó van benne. 28. Most te is 28-szal jövök. Így az egy. Mehet, nem? Mehet! Mehet! 3, 2, 1! Megyünk! Megvoltál? Mehetsz ki? Hamarabb megvoltál te. Aztán már nem számít. Ha te már meg vagy hamarabb, a lövésed nem számít. Ha csak nem egyszerre lövünk. Bocsi, nem hallottam! Scusa? N-am văzut. Ai grijă.
Oh, ești cu mine. N-ai reușit. Mai este cineva. Așa a spus că l-a lovit, că este n-o ducea mai. Am dat odată. Vége! Hai să căutăm cutie. Nu este sus nimeni. Cred că noi doi suntem aici. Finish! Hai și tu, că gata.